Ez itt Kuala Lumpur, ahol mindössze 14 000 forintért béreltünk egy saját luxusapartmant éjszakánként. Na de ne szaladjunk ennyire előre. Őszintén szólva, az utazás előtt rengeteg fotót és videót láttunk már erről a városról, és borzasztóan izgalmas úti célnak tűnt számunkra. Kedves emberek, keveredő kultúrák, olcsó megélhetés és zseniális ételek. Szóval nálunk ázsiai viszonylatban nagyon előkelő helyet foglalt el a bakancslistán. Ebben a videóban összefoglaljuk nektek, mennyibe kerül itt valójában egyetlen nap, és megéri-e idejönni. Megmutatjuk a szállást, és elviszünk titeket olyan helyekre is, amik egyáltalán nem felkapottak, de a helyiek imádják. Sziasztok! Tegnap előtt megérkeztünk ide Kuala Lumpurba. Ha kíváncsiak vagytok, hogy milyen élményekben lesz részünk, akkor tartsatok ma velünk. Először is fognunk kell egy Grabet, megmutatjuk majd milyen szállásunk lesz, mennyiért fogjuk az autót, és hogy mennyibe kerül egy napunk itt a városban. Ez itt a buszpályaudvar, hát ez más színvonalú, mondjuk úgy, mint ott Melakában. Vannak itt ilyen fotelek, megmasszíroztathatod magadat, vannak itt kajádák, kis üzletecskék, és akkor most keressük azt az állomást, ahol fel fog venni minket a Grab, mert hát vannak ilyen zónák, nem lehet csak úgy akárhol megállni, és akkor ott várni. Majd mindjárt megnézzük, hogy mivel a legolcsóbb és a legjobb eljutni a szállásunkra Grabbel, vagy pedig ezzel a gyorsvasúttal, ami bevisz egészen a városközpontba. Ide van kiírva, hogy mondj nemet a hiénáknak, és menjél le a taxihoz az első szintre. Azt írja, hogy Pemulangan Baki. Hol a szultán? Én csak Szentút látom. Szultán, 2 szultánjegy, az 7-be kerül. 6,80, az 1,5 euró 2 főre. Bemenni a belvárosba. Aha. Én úgy döntöttünk, hogy elmegyünk metróval a szultán állomásig, megvettük a 2 jegyet, 2 tokent kellett volna kaptunk egyet, ez közben meg úgy szakad az eső, mint az állat, és olyan kellemes ez a szellő amúgy, hogy így fúj, itt átjárja az állomást. A ventilátor alatt állsz, kicsi. Micsoda? A ventilátor alatt állsz. És akkor utána meg gondolom, amikor kimész, akkor bedobod. Ez jó rendszer. Ez olyan, mint Japánban. Esik az eső, Merci? Egy pöppet esik, úgy látom. És itt ez a következő kocsi, ez csak női kocsi, oda csak nők mehetnek hátra. Oké, tehát itt látjátok, hogy 7 perc innen autóval, de hogyha gyalogolunk, akkor 18 perc. 17,51 ringgitbe kerül, ami szerintem azért annyira nem olcsó már nekünk Kínához meg Vietnámhoz képest egy ilyen 5 perces fuvarér, hiszen hát Kínában félórás fuvarokért fizettünk ennyit. Úgyhogy most akkor kicsit gyalogolunk és ismerkedünk a várossal. Ez mondjuk elég jól meg van csinálva, hogy nem kell az autók közt lent bukdácsolni, hanem itt végig tudsz menni a felüljáró részen. Én már nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz a szállás. A másik, ahol tegnap voltunk, Melakába, az nem volt jó. Koszos volt, büdös volt, és olyan lehangoló, mert nem jött be fény. Egész egyszerűen a belső udvarra nézett a szobánk, és a szemközti szobákat láttuk az ablakunkból, úgyhogy ez olyan lehangoló volt. Ott egy szivárvány, csak azért álltunk meg, lehet látni még ott az alját, aztán ott mellette pedig, amit láttok tornyot, az a Kuala Lumpur Tower. Most jön a másik monorail is, szóval elment, jó volt a megérzésünk, hogy itt közlekedik, és nekünk is itt van a szállásunk rögtön a tövébe, szóval, hogyha majd el akarunk jutni A-ból B-be, akkor ez jó hír, hiszen ezzel a monoraillel fogunk tudni majd utazni. Tomi azt mondja, hogy ez az épület ott. Jól néz ki kívülről, mit ne mondjak, és jó magas. Hát én úgy látom már most, hogy elég jó helyen leszünk, mert ott vannak ilyen jó kis szállodák körülöttünk, ráadásul a mi épületünk az magasabb, mint a többi szálloda ott mögötte. Elég rendezetten közlekednek itt, főleg most Vietnám után. Hát igen, ez felüdülés. Azért az ember egy picit megkönnyebbül akkor, amikor nyugodtan tud átmenni a zebrán, és nem kell attól félnie, hogy elütik. És az az épület,
azaz egyszarvú, az ott a világ második legmagasabb épülete, Merdeka 118-nak hívják, és a Burj Khalifa után következik, hiszen a Burj Khalifa az az első legmagasabb épület. De nem csak ez a legtalálható itt meg, hanem van még ugye a Petronas ikertornyok, az a legmagasabb ikertorony a világon. Azt is majd meg fogjuk nézni, remélem, hogy valami jó kilátásunk lesz abba az irányba a szobánkból. Hú, nagyon jól néz ki, így este kivilágítva. Na hát akkor ez itt az előtér, és hát több apartman is van itt, kiadó. 28. emelet. Mercibe akarsz? Én már kíváncsi vagyok. Ez így csengő? Heard the sun rising in and out of hotel room. Highways winding, another town to push on through. Szerintem amúgy nagyon jó ez a szállás, én legalábbis. Meg vagyok vele elégedve, itt vagyunk a belvárosban, tök modern, fel van szerelve. Azért vigyázni kell, ide föl van írva, hogy mi mennyibe kerül, úgyhogy ne rendetlenkedjél, vigyázzál magadra! How do you? My life. How do you breathe and take my breath away at your altar? You're the sculptor, I'm the Nagyon jó volt a víz, kellemes volt, nem volt túl meleg, nem volt túl hideg, és hát ilyen látvány mellett azért az ember nagyon jól tudja magát érezni. Én még soha nem fürödtem ilyen tetőtéri medencébe, de hát most ennek is eljött az ideje. Ehhez az épülethez közel van egy kis áruház, ami állítólag nem olyan drága, oda elmegyünk, és akkor veszünk néhány dolgot most estére, és akkor majd reggelire. Kíváncsi vagyok, hogy milyen árakkal fogunk itt találkozni, mert az AEON-ban kifejezetten jó árak voltak. 3.30-ba kerül a nagy üveg. Jó lesz, igaz? Hú, oda nézzetek! Ilyenkor megdobban a magyar szív, amikor ezt a finom macskapöcs paprikát, ezt a pirosat látja. Közben még a Merci tépi a zacskót, mint Foxy a tollsöprűt. Addig én megmutatom nektek, hogy milyen gyönyörű szép halpult van itt. És akkor itt vannak, nézzétek csak meg. Vannak rákok élve. Ott van egy marhafej. Itt is élő halak. Itt is élő halak. Mix sherry, az az 5.30, és amit megfogta, az meg 4. Hát akkor melyiket szeretnéd? Itt vannak a sajtok. Hány darab van ebben? Ez 17,80 ringgit. 10 óra volt, ott álltunk már a kasszánál, és akkor beálltunk a sorba, ahol elég hosszú sor volt. A Tomi állt az egyikbe, én a másikba, és amelyik előbb sorra kerül. Én kerültem előbb sorra, és németek mögöttünk voltak, úgyhogy felhívom a figyelmet, vigyázni kell mindig, hogy az ember mit beszél, tehát nem illik nyilvánosan vitatkozni, vagy olyat mondani, mert bárki megértheti. Hát jelen esetben mi is megértettük azt, amit ők mondtak. Hát a nő először fújt egy nagyot, kérdezte a kedves férjecskéje, hát hogy ők honnan vannak, és akkor, hogy ungán vagy valami ilyesmi, vagy magyarok, vagy valami ilyesmi. Hát nyilván ez olyan lealacsonyító ránk nézve, hogyha így beszélnek. Merci mit csinált? Elköszöntünk a kasszástól, megköszöntük, hogy terimakasi, elköszöntünk tőle, és akkor a Merci még odaszólt a németeknek, hogy schönen Abend noch! És én azóta ezen rögök, hogy még odaszúrt nekik, hogy amúgy értettük. Értettük.
Ez így 64-be került. Hogyha ezt is hozzászámoljuk, most végül nem sör lett, hanem rizsbor. Nagyon jó akció volt, ez a 2 üveg rizsbor, mindjárt ki is nyitom. Ez került 40-be a 2. Szerencsére egy szuper reggeliző hely volt a közelben, és ez, amit most láttok 2 főre, 12 euróba került. Nem is rossz. Illetve a szállásokról akartam még beszélni, hogy nem csak ez az egy lehetőség van, hanem több is ebben az épületben is, meg itt a környéken is. Körülbelül 2 főre ez is olyan 14 000 forintra jön ki, egy tök jó kilátással, egy apartman, úgyhogy lehet válogatni ezekből is. Cégekhez tartoznak hozzá, és ezek a cégek adják ki ezeket az apartmanokat. Viszont amire figyelni kell, hogyha látod a foglalásnál, hogy benne van az árban például az idegenforgalmi adó, meg mindenféle adó, akkor ne fizesd ki, hanem szólj annak, vagy értesítsd azt az oldalt, vagy amin keresztül megvásároltad, kivetted ezt az apartmant, és akkor majd ők ezt elintézik a céggel. És ahhoz, hogy eljussunk közvetlenül a Batu Caves-hez, tömegközlekedéssel, anélkül, hogy buszra szállnánk, vagy Grabbel mennénk, hogy eljussunk metróval, ahhoz nekünk el kell menni ezzel a monoraillel a Kuala Lumpur Centralig, a Bukit Nanas megállótól. Ez a monorail 10 percenként jár, most érkezik meg, kb. Vártunk itt 3 percet, mióta megvettük a jegyet, szóval viszonylag sűrű jön, és akkor most elmegyünk a központi állomásra, ahonnan nyílegyenesen, tömegközlekedéssel ugyanúgy el tudunk jutni a Batu Cave-ig. Merci fel van készülve a Batu Caves-re, és a nagyon erősen klímázott metróra meg vonatra. Erre van a kijárat. Gyerünk! És akkor itt van, hogy hány megállót fogunk menni. És most fog kiderülni, hogy pontosan akkor mennyibe került az idejutásunk a tömegközlekedéssel. Mennyibe került volna autóval egyébként? 30 ringgitbe. Per irány. 2 főnek. De hogyha egy valaki jön, akkor is annyi. Rögtön feltűnik, ahogy a vasútállomásról kijöttünk, hogy egy majomfejű szobor van itt, de ez sem hiába, hiszen a galambok mellett rengeteg a majom. És nagyon kell velük vigyázni, mert lopnak. Mindenki a saját maga módján védekezik a meleg ellen. Valaki hidegüdítővel, valaki sapkával, esernyővel, vagy akár ilyen lepellel. Valami esküvő lehetett, vagy én nem tudom, és nézek, ott hintázik azon a fájtlon, sőt veszekednek. Tehát ez a Batu Cave Kuala Lumpur egyik legismertebb hindu zarándokhelye. A barlangok több mint 400 millió éves mészkőhegyben alakultak ki. A 19. század végén fedezték fel a tamil bevándorlók vallási helyszínként. Most, amit láttok, ez az aranyszínű szobor, Murugan szobor, a világ egyik legnagyobb hindu istenszobra. Körülbelül 42 méter magas. Van egy nagyon érdekes fesztivál, amit itt ezen a helyszínen szoktak tartani. Úgy hívják, hogy Thaipusam, amikor több ezer zarándok érkezik, és ők mindenféle kínzási eszközzel vonulnak fel a lépcsőkön. Hát ezt úgy kell elképzelni, hogy többféle dolgot szúrnak magukban, és állítólag ők ezt nem érzik, mert hogy valamiféle transz állapotba kerülnek, tehát emiatt nem éreznek fájdalmat, és úgy hívják ezeket az eszközöket, hogy kavadi szerkezetek, valamelyik akár 30-40 kilós is lehet. Igazából így köszönik meg azt az istenségnek, hogy akár segített egyik hozzátartozójuknak mondjuk legyőzni a betegséget, vagy valami jó dolgot hozott az életükbe. Ez egyfajta megköszönési módja. És felmegyünk 272 lépcsőfokot. Korábban ez 250 lépcsőfok volt, és nem is volt ilyen színes, mint most, hanem csak sima szürke volt. De 2018-ban kibővítették még egy pár lépcsőfokkal 272-re, és befestették ilyen színesre. Golden giant stand so high.
piercing through the tropic sky. Steps of color, stone and grace, leading to the sacred space. És meglepő módon ebbe a barlangba ingyenes a belépés. Ma elmúlt reggel, kérem szépen. El vagy tájolódva? Drágám. Amúgy nem is volt olyan vészes ez a pár lépcsőfok szerintem így felfelé. Sok mindenkinek azzal volt problémája, hogy löki, árasztja magából a forróságot ez a beton lépcső, ahogy jössz fölfele. Mert itt a barlangban már rendben volt a lépcső, de ott ez borzasztó. Jó, hát melegnek meleg volt, meg nyilván, hogy most szerencsénk is van azzal kapcsolatban, hogy nincs annyi ember. Igen. Mert sokszor azért rengetegen vannak, és még a lépcsőn is alig tudsz fel, meg lemenni, és akkor, hogy kerülgeted az embereket, az is hátráltad, és annál hát még több lépést teszel meg ezáltal. Igen. De így szerintem okés volt. 1870-ben egy amerikai tudós, William Hornaday írta le először tudományosan, hogy hol található és mióta van itt ez a barlang, ami a barlang bejárata előtt áll, illetve a lépcsők előtt áll hatalmas nagy szobor, aranyszobor. Annak az elkészítéséhez 1550 köbméter betont használtak el, és több száz liter aranyfestéket. És azok a majmok, amik itt megtelepedtek a barlang környékén, ezek itt nem őshonosak, csak mivel az emberek ugye ide járnak, meg a turisták, és etetik őket sajnos, hát azért sajnos, mert amúgy nem szabad, ezért itt ugyanúgy, ahogy a galambok is megtelepedtek. Felfedeztek itt a barlangban, a Dark Cave-ben egy olyan pókfajt, amit sehol a világon nem fedeztek fel és nem lelhető fel, csak egyedül itt. A kakasok pedig azért vannak itt lent a barlangban, mert ezek Murugan istennek a jelképei, például az ő zászlóján is sokszor található ilyen kakas motívum, illetve az éberség és a győzelemnek a jelképe is. Megnéztük akkor a Batu Caves-et, megyünk vissza a vasútállomásra, és akkor folytatjuk a városközpontból. Vonatozásunk Kuala Lumpur Centráltól a Batu Caves-ig 2 főre 5.20-ba került, 5 ringgit 20-ba, és így összesen akkor ugye először fizettünk 6 ringgit 20-at, meg 5 ringgit 20, az 11.40, szemben a 32 ringgittel, körülbelül 32 ringgittel, ami a Grab lett volna. Mivel 40 percet kellene várni a vonatra, ezért úgy döntöttünk, hogy most Grabbel fogunk bemenni a belvárosba. Hát most egy 18 ringgitért fognak mindkettőnket elvinni. Szerintem az annyira nem rossz azért. Kitett minket az autó, és most egy picit sétálnunk kell, de ez a sétálás itt a városban nem olyan egyszerű, mert nincsenek rendesen kiépítve a járdák. Itt például ilyen kis szűk járdácska van, amin menjél keresztül például, meg hát ilyen bevásárlóközpontokon megy az út keresztül. Lehet, hogy azért vezetnek ilyen plázákon keresztül az utak, hogy az ilyeneket, mint én, bepalizzanak. És megláttam, hogy van jeges matcha latte macchiato. Ez ilyen gyenge jellemek, mint én, elcsábulnak pillanatok alatt, ilyenkor, amikor így el vannak, és akkor betérnek, és akkor isznak 17 ringgitért egy iced matcha latte macchiatót. Szépen itt a járda meg van csinálva, még a vakokra is gondoltak, meg a gyengén látókra, itt ezzel a sárga burkolattal, és aztán véget ér. Az ember azt látja itt Malajziában, hogy luxus fillérekből rengeteg felhőkarcoló itt Kuala Lumpurban, nagy fejlődés, gazdagság. Nem hiába van ez, hiszen a világ viszonylatában 35. helyen áll Malajziának a gazdasága, illetve gazdagsága, ezért is található itt meg a világon a második legmagasabb épület, a Merdeka 118, a maga 678 méteres magasságával, és ezzel letaszítva jelenleg a világon a harmadik legmagasabb Shanghai tornyot. Viszont hozzá tartozik még az igazsághoz az, hogy Malajziának roppant gazdag kőolaj és gázkészlete van, nem hiába, hiszen hatalmas nagy ország, és ebből a Petronas nagyon jól profitál, és rengeteg pénzt pumpál a gazdaságba. Ugye itt található meg Kuala Lumpurba ugyancsak egy másik leg, a híres Petronas ikertornyok.
ami abba az irányba van ott a háttérben. Ezen kívül még nagyon jelentős a pálmaolaj kitermelése is, és ezt mi is láttuk, hogy rengeteg pálmafa található meg az út mellett is már, ahogy Johor Bahruból haladtunk Melaka irányába, valamint amikor Melakából busszal tovább haladtunk ide Kuala Lumpurba. Ezen kívül ugye a turizmusra is támaszkodik a gazdaság. Malajziában körülbelül 34-35 millióan élnek. Hogyha Magyarországgal szeretnénk összehasonlítani, ami egy nagyon érdekes dolog, akkor Malajziának a gazdasága sokkal nagyobb, gazdagabb, hiszen tényleg a 35. a világon. Viszont, hogyha hozzáhasonlítjuk a GDP-jét, ami 430-450 millió USA dollár egy évre, országos szinten, a magyarországi 210-220-hoz, a lakosságra levetítve viszont Magyarországnak jóval magasabb a GDP-je per fő, Magyarországnak 21-22 ezer USA dollár, ellenszemben a maláj 13-14 ezerrel. Szóval, hogyha úgy nézzük, Magyarország egyfőre jutott GDP-je magasabb, tehát gazdagabbak az emberek, viszont, hogyha országos szinten nézzük, akkor Malajzia egy egészen előkelő helyen van. Csak Brunei és Szingapúr előzi meg. Az 1800-as években felfedezték, hogy itt ón van, és ez nagyon fellendítette a gazdaságot, rengeteg kínai munkás jött ide, letelepedtek végül, és ez abban a korszakban nagyon jelentős volt, mert többek között ebből készítették a konzervdobozokat és a fém ötvözeteket. Aztán pedig napjainkban nagyon jelentős a chipgyártás, az Intel és az AMD is itt készíti a chipjeit. És azért nevezték el így az épületet, mert itt a stadionban kiáltották ki Malajziának 1957-ben a függetlenségét. És mivel ilyen sok kínai telepedett le az 1800-as években itt a városban, létre is hoztak egy kínai városrészt, ami itt van nem messze, úgyhogy menjünk és nézzük meg. És akkor jöttünk két utcasarkot, itt meg megint egy ilyen kicsit turistásabb környékbe érkeztünk. Tele van vendéglátóhellyel, finomabbnál finomabb kajákat árulnak, elég fancy helyek, szóval nagyon érdekes szerint, hát pont erről beszélünk, hogy tényleg brutál két arca van ennek a városnak. Itt is nézzétek meg, ez a Teddy Macis hely. Ez a negyed, amúgy az egyik legrégebbi negyede a városnak, és van itt az úgynevezett Petaling Street, ami Malajziának a legnagyobb hamisítványpiaca, úgyhogy arra is elmegyünk, és akkor megnézzük, megmutatjuk, hogy milyen termékeket lehet kapni, és hogy nagyjából mennyiért. És ugyanúgy, mint Szingapúrban, itt Malajziában is rengeteg olyan hely van, amit a Michelin Guide által ajánlanak. Itt van például ez a csirke, ez a roasted chicken, ez Michelin Guide-dal van jelezve. Roasted chicken 15, a sertés az pedig 17. Többször már elmondtuk nektek a videóinkban, hogy van az ázsiaiak imádják ezeket a pácikára szórt zöldségeket, golyókat, halakat, húsokat, mindenféle dolgokat. Csuánnak hívják, legalábbis Kínában és Vietnámban. Itt is vannak, és ezeket szeretik nagyon grillezni, és akkor elfogyasztani ezekről a pácikákról. Rengeteg street foodostan található meg itt a Petang Streeten és annak a környékén, és ahogy a Merci is említette már, nem is egy, nem is kettő Michelin Guide-os hely van, a következő az ott rögtön hátul, már nagy betűkkel ki van írva, hogy ő is benne van a Michelin Guide-nak az ajánlójában. Kínai, vietnámi, ázsiai, ez a famous clay pot chicken rice, egy ilyen agyagedénybe tulajdonképpen az alsó rétegeit a rizsnek leégetik, ilyen kicsit ropogósra főzik, és akkor úgy tudod megenni. Ezek is nagyon szeretik az ázsiaiak az ilyesmit. Közben itt faszénen pedig grillezik a finomabbnál finomabb fogásokat. Ez például egy portugál grillezett hal, legalábbis az a reklám alapján. Közben itt észrevettem, ez is milyen gusztán néz ki itt, ezek a combok itt a faszénen szépen így sütögetik. Rengeteg street foodos található meg itt a környéken. Hú, mennyi minden van! Itt aztán el lehet bogarászni. A hamis Rolex-től kezdve a Louis Vuitton
pólón át, Mr. Bean mackójáig, minden van. Kíváncsi vagyok, csak meg akarom fogni az anyagát, hogy ő ugyanazt árulja. I would like just to have a look. Ennek például sokkal vastagabb az anyaga. Ez például sokkal jobb anyagú. Ez. Tehát, hogy így, hogy megtapogatom, ugyanaz a vastagság. Tehát a másik az sokkal gyengébb volt. És ennek a csatja is sokkal vastagabb, nem olyan satnya, mint a másiké. Az én véleményem pedig az, hogy itt lehet, hogy jobb minőségű replikákat lehet megvenni, mert minőségi cipzárdal csinálják meg stb. A hamisítványokat, mint mondjuk Tájföldön. Eljöttünk egy még nagyobb utcára, ami 2 részre van bontva, és hát 2x2 soron kell végigmenni, és tehát én ilyen sok hamisítványt még sehol sem láttam. Se Kínában, se Tájföldön, sehol tényleg. Itt rengeteg minden van, és szinte minden árusnál különböző dolgok. Nem? Igen. Így szemre jól néznek ki a dolgok, Csak amikor hozzányúlsz, akkor látod, hogy nem az igazi. Nézd meg. Erre mögöttem itt végig mindenhol hamisítvány van, tehát hogy nagyon elenyésző a szuvenír. Itt van mögöttünk egy pár ilyen szuvenírpóló, és mi most arra fogunk tovább indulni, és erre is végig hamisítvány van. Amúgy egy ilyen fedett részen megyünk végig, szóval most, hogyha esne se lenne semmi probléma, és nagyon durván ki vannak téve ezek a dolgok, szóval minden egyes kis bódé vagy kis stand erre épül rá. Az összes cipő be van csomagolva fóliába. Mondván, hogy ezek még exkluzívabbak, még limitáltabbak. Borzasztó mennyiségű gagyi van itt, meg hamisítvány, hallod? Úristen! Te emlékszel, hogy valahol láttál ennyit? Nem. Tehát, hogy ilyen mennyiségben voltunk már nem egy hamisítványpiacon, nagy hamisítványpiacon, de hogy ilyen durván, és egy ilyen rohadt hosszú utca, tele, nem tudom hány darab standal, és mindenhol hamisítvány van. Tehát nem kell keresned, úgy, mint mondjuk Vietnámba kerestük, hogy na most akkor itt jobb, vagy rosszabb, vagy izé. Itt mindenhol, és nem csak ez az utca, hanem jobbra is, balra is, mindenfele. Akkor arra ki. Elég is volt, megnéztük. Érdekes volt. Közben itt a Bluetooth. Ja, hát érdekes volt. Itt megint ilyen kócstáskák vannak majdnem. Ez már majdnem olyan kinézetre, mint az enyém. De... Hello. Olyan finom virágillat jön ki ebből az üzletből is, rengeteg virágüzlet van, és olyan jó így kicsit megállni, nem csak hogy a szellő jön, hanem ez a friss illat azután, a büdös csatornaszag után. Egy olyan helyszínhez értünk, amiről már beszéltünk a korábbiakban, itt ér össze, vagy itt találkozik a két folyó. A Kuala folyó torkolatot jelent, a Lumpur pedig zavaros vizet, és erről kapta a nevét a város. Itt van egy ilyen kis erezdel a hajam, azt mondja a Merci. Kis ilyen utcai showba csöppentünk, kis street food van itten, kérem szépen. Hát akkor most itt ezen végig megyünk. Vannak friss gyümölcsök is. Ezért érdekes ország ez, mert Ramadán van még, és annak ellenére meg se érezzük, szóval hiába a lakosságnak a nagy része muszlim, és Ramadán tart, ahhoz képest pedig ugyanúgy az összes étterem nyitva van, lehet enni, inni, szóval Malajziába, ha akartok jönni Ramadán ideje alatt, akkor ezt megtehetitek nyugodtan, bármilyen gondolkodás nélkül. Ezek az ételek pedig itt 10 ringgitbe kerülnek.
Ez a például itt a murtabak, muszlim. Ez a kaja, ez a daging ayam, ez egy ilyen palacsintatésztaszerű kaja, ez 5-be kerül. Ez az utca, ez nagyon él. 1897 óta áll itt ez a gyönyörű szép, most stílusjegyekkel is gazdagított épület. Ez a Sultan Abdul Samad Building, és nagyon híres neki az óratornya. Még a brit gyarmati időkben építették ezt a komplexumot, és a maláj kormánynak a hivatalai is itt működtek. És a másik oldalon pedig, ahol rengeteg ember ücsörög a fűben, illetve piknikezik, ott pedig az a Merdeka Square, az is egy nagyon híres spotja itt ennek a komplexumnak, hiszen ott 1957. augusztus 31-én éjfélkor a brit zászlót maláj zászlóra cserélték ki, és itt is felkiáltott a tömeg a ceremónia következtében, hogy Merdeka, azaz szabadság. Imádnak ide lejárni az emberek, és innen is gyönyörű szép képet mutat az épület, nekem nagyon tetszik, ez fantasztikusan néz ki, nagyon tetszik, hogy itt téglából van megcsinálva, szép réz a teteje, a kupolája neki, és itt a másik oldalon pedig láthatjátok, hogy azon a hatalmas nagy zászlótartón ott lebeg a maláj zászló, és nem fúj annyira a szél, de rengeteg ember jön ide ki, és élvezi ezt a zöld felületet. Elmúlt 7 óra, és akkor ide az emberek összegyűltek a parkba, ilyen nejlonra vagy pokrócra ráültek, mert esett az eső, és így ilyen közös kajázást csinálnak itt. Amúgy ezt én jó dolognak tartom, már nem azt, hogy nem ettek egész nap, hanem azt, hogy összegyűlnek ide egy közösségbe, és együtt esznek. Szerintem ez tök jó. Ez közösségépítő, én azt gondolom. Pog a lába neki, a békának, a kutyafáját. Mit csinál a béka? Mit árul? Békát? Jó, melege lehet a békának. De mi? Csokit? Vagy? Lehet, hogy ilyen Nem tudom. ebi halakat. Nem tudom. Van egy. Békuci. Jól elment ez a nap is, szerintem kimaxoltuk. Most visszamegyünk a szállásra, és akkor rendelünk valami kaját. Megint úgy vagyunk vele, hogy nincs kedvünk sehova se beülni, hanem így lazán a hűvös szobába, meg esszük, ami van. Ez a kis utca, ahol most sétálunk, normális esetben az autóké, de most a ramadán ideje alatt le van zárva, és hogyha megfordítom a kamerát, akkor látjátok, hogy milyen kirakodó vásár van itt is, és rengeteg ember foglalta el az utcát, meg ezek az árusok. Mindenki eszik, iszik, és amúgy este még tűzijátékok is szoktak lenni, hiszen ez itt nekik az ünneplésről szól most ez az időszak. Összeszámoltuk és átlagoltuk a Kuala Lumpurban töltött 4 napunkat. Benne van abszolút minden. A szállásunk, az összes kajálás és az utazásaink is. Vegyesen taxival és tömegközlekedéssel. A végére pontosan 64 euróra jött ki a napi átlagunk. Kettőnknek összesen. Szóval így néz ki ez nappal. Marha jó a kilátás. Hát itt el lehet lenni, szerintem. Ugye? Igen. Az ember itt luxusban lehet, 14 000 forintért. Nagyon jó idő van, de amúgy minden nap esik is egy picit az eső is. 1-2 órát, aztán eláll. Ez tényleg csak arra jó, hogy felfrissítse így az időjárást. Ezt a fűlettséget egy picit eltüntesse. Van ilyen kis nyugisarok, de le lehet ülni, és akkor olvasgatni, élvezni ezt a szép kilátást. Hogyha mondjuk nem egy magasabb emeleten vagy, és szeretnéd élvezni a kilátást, akkor ide följössz egész egyszerűen, és akkor itt is vannak gépek, illetve ott is hátul. Az a legjobb az egészben, hogy itt van fönt ez is az emeleten,
És akkor most elsétálunk a Petronas tornyokhoz. Mi mellett most vagyunk, ez a Renaissance Hotel. Nagyon fancy helynek számít. De hát az az érdekes, hogy mi mégis annak ellenére magasabban voltunk, és hát jobb volt a szállásunk szerintem. Itt vannak a tornyok, nagyon jól néznek ki, és rengeteg helyen vannak építkezések is. Ez most már a harmadik, amit látok ebben az utcában. Rohamosan fejlődik a város. Na hát, ez a pillanat is eljött, hogy megérkeztünk Kuala Lumpurnak az egyik legikonikusabb épületéhez, 452 méteres magasságával, amikor elkészült 1998-ban, ez volt a világ legmagasabb épülete. Ami még különlegesebbé teszi az egészet, hogy ott középen a 41-42. emeleten van egy Sky Bridge, ami összeköti a két épületet. Az alaprajz iszlám geometriai mintát követ, és ez a malajziai olajcég, a Petronas építette. Ami még számunkra nagyon érdekes, hogy a két tornyot nem egy cég építette, hanem kettő. Hogyha így szembeállunk, akkor a bal oldalit egy japán cég építette, a jobb oldalit pedig a dél-koreai. És mivel verseny volt közöttük, ösztönözték őket, így idő előtt elkészült az épület, gondolkodhattok, hogy ki csinálta meg először. Hát a dél-koreaiak készítették el először az épületet, és utána lett kész a bal oldali. A magasságát, ezt a 42 métert, azt nem az épületig, tehát az épület csúcsáig kell nézni, hanem a tüskéig, tehát az a 452 méter. Sky Bridge, amit oda középre tettek, annak menekülési funkciója is van, hogyha esetleg az egyik épületben gond lenne, akkor át lehessen menekülni a másikba. Szerintem azt a dolgot is kevesen tudják, hogy amikor elkezdték az épületet, akkor észrevették, hogy a talaj az nem elég stabil, és egy pár méterrel végül odébb építették fel, hogy ne legyen probléma ezzel. Illetve, hogy a tornyok főleg vasbetonból készültek, nem pedig acélból, ami elég ritka egy ilyen magas épületnél, de olcsóbb és stabilabb volt így. A Sky Bridge maga pedig nincs fixen rögzítve, hagytak neki egy kis mozgásteret, hogy az erős szélben, amikor kileng, akkor ne törjön össze. Sok helyen több autó van, mint gyalogos, és ezért nincs úgy kiépítve a járda sem. Azt olvastam, hogy a járdákat később építették meg, és ezért úgymond ezért maradt félbe, mert nem tudták hol folytatni. És most megpróbálunk benézni ebbe, vagy ezekbe a tornyokba. Azért így a tövébe állva, fene egye meg, jó magas épületek ezek. Na hát, így néz ki belülről. Természetesen itt van egy Petronas AMG Mercedes is. A G emeleten van egy japán épület, vagy étterem. Azért akartam mondani épületet, mert gondolom, hogy a japán épületben van a japán étterem, a japánok által építettben. És most pedig itt vagyunk a másik oldalán. KLCC. Kuala Lumpur City Center. Ez például jól néz ki, ez a rész. Itt van egy szép park, szép füves növényekkel. Az időjárás is egy picit kellemesebb. Erre szépen elsétálunk ezen a parkon keresztül. Ide például jó, mert el lehet jönni futni is. Hogyha valaki nem a városba szeretne futkosni az autók között. Ez pedig egy ilyen kis utca. Itt mossa a néni a cukornádat. Gondolom estére készíti be. Mert hát este mindig ilyen nagy banzáj van. Ilyenkor meleg van, este pedig kijönnek. Plusz még a ramadán miatt is. Ez pedig ugyanúgy Kuala Lumpur, mint a fény és a csillogás. Szóval van ilyen része is. Hát minden városnak van egy másik arca.
bárhova megy az ember, csak nyilván a csúnyábbik részét azt nem szívesen mutogatják, hanem inkább a szépet. Ez meg egy olyan városrész, ahova most megérkeztünk, ahol a házak mindenhol össze vannak graffitizve, de szép festményekkel. Jól meg van csinálva. Mit akar? Ja, csak téged akart hívni csak. Lehet, hogy ilyen nőcskékhez akartak téged elvinni. Nézd meg, milyen szépek ezek a falfestmények inkább. Jól néznek ki. Feldobták ezeket a csúnya épületeket. Amúgy így néznének ki az épületek, és ezt dobták fel ilyen szép falfestménnyel. Meg lehet nézni a kontrasztot. Amúgy azt olvastam most az előbb így Kuala Lumpurról, hogy itt nincsenek klasszikus nyomornegyedek a városban, persze vannak szegényebb részek, viszont viszonylag fejlett a város, és állami ilyen lakótelepek meg lakóházak vannak az alacsonyabb jövedelműeknek, mint például mondjuk itt ezek a házak, ezek is olyanok, illetve van még nagyon sok, sőt külön blokkok is vannak ezeknek az embereknek, hogy segítsék őket még inkább. Ezek a környékek egy kicsit kaotikusabbak, egy kicsit hangosabbak, egy kicsit több mondjuk ott a bevándorló, azok az emberek, akik mondjuk még egy ennél is szegényebb környezetből jönnek, és csak így lehet megkülönböztetni, mondjuk egy Borneóval vagy egy Bangkokkal összehasonlítva, itt nincsenek azok a klasszikus nyomornegyedek. Hát erre szerintem nagyon turisták nem jönnek. Kint a főúton esetleg, és ennyi. Itt pedig hát ganézzák ki ezt az épületet. Mi szemmel, fúj, de büdös van. Fú, nem tudom. Kosz, mocsok. Valószínűleg hajléktalanok élhettek itt. És hát itt se a leggazdagabbak élnek ezen a részen. De nagyon sok helyen a városban, ahol elmész a csatorna fedél mellett, annyira büdös van, az a poshat, büdös szemétszag. Igen. Azt lehet érezni. Itt is végig. Ezek szerintem ilyen önkormányzati lakások lehetnek. Mondjuk ez az épület itt úgy néz ki, mint ami el lenne hagyatva, de nincs elhagyatva, hiszen ki van teregetve, biztos, hogy laknak benne. Azt nem tudom, hogy legálisan-e, de ő ott lakik. Készülnek már az estére itt egy csomó helyen, mert takarítanak a hajnal után, meg készülnek ugye a ma estére. Ezek a helyek nagy általánosságban ilyen délután 3, 4, 5, 6 óra körül szoktak nyitni, és akkor onnantól pedig kifulladásig. Itt vagyunk a csomagunkért. Megyünk WC-re, felkapjuk, és indulás a reptérre, mert hát körülbelül azért innen 1 óra, és biztos vagyok benne, hogy elég forgalmas ez a Kuala Lumpuri repülőgép, úgyhogy át kell esnünk az ellenőrzésen, aztán 6 órakor indul a gépünk. Kaptunk is egy előrébb egy helyet, és jó nagy lábterünk van, tök jó. Ez a repülő egyébként egy munkásokat szállít, a Himalaya Airlines-szal megyünk, és ha megnézitek, akkor itt hátrafele tele van nepáli munkással a repülő, és ide előre pedig a turistákat tették. When we are about to descend to Kathmandu for the latest weather and arrival time. Thank you for your attention. Namaste. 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 Megérkeztünk Nepálba. Kell rögtön pénzt váltanunk, mert hát itt ez a KP-s rendszer van mindenhol, de még a taxihívásnál is. Szóval azt is KP-val tudod csak kifizetni. Ez egy nagyon kaotikus repülőtér. Hát jó van, de engedjetek már. Namaste, namaste, namaste. Thank you. Na mindegy, és akkor a vízumot meg ugye előre kitöltöttük, megvettük online, az $30 került, azt
elintéztük, így viszonylag az gyorsan ment, megnézték, hogy ki van-e fizetve, megvan-e, megnyugodtak. Mi is nyugodtak voltunk utána, és akkor végül is ennyi volt. Most pedig láttuk az interneten, hogy melyik a mi taxi hívónk, mármint az ilyen Uber, InDrive-nak hívják, és akkor most ezt fogjuk kipróbálni, hogy hogy működik. Ahogy mondtam, ehhez kellett váltani KP-t, mert nem lehet hozzácsatolni kártyát, csak is úgy működik, hogy KP-val fizetsz, te is megadhatod az árat, de el is fogadhatod azt, ami ott az ajánlatban van. Ez még szép játék lesz amúgy. Recommended fare 320. És akkor itt ki lehet választani, hogy cash. QR kód, meg kártya transfer, látjátok? Így ez van. Így működik. És ezt a QR kódot én még nem tudom használni, mert nincsen applikáció hozzá, szóval cash. Kivigyen el minket. Jó, valami jó értékelés. Ő elég sokszor ment már, meg ő itt alul. Jön? Jön, azt mondta két perces itt van, azt jelzi az applikáció, és egy fehér Suzuki Alto jön. Most azért állunk amúgy itt, mert az első napra nem aktiváltuk még a mobil internetet, úgyhogy most így nyomjuk, hogy itt akkor a wifi-ről, kerestük a fuvart, elvisz a hotelig, ott is lesz wifi, és akkor holnap. Így az azt jelenti, hogy egy napot meg tudunk spórolni vele. És akkor holnap aktiváljuk, mert itt külön internet kell, nem jó az az ázsiai csomagunk, amit eddig használtunk a jelszíntől, de viszont mindig nekik vannak a legjobb áraik. Úgyhogy link a leírásban, ha szeretnétek 5 euró kedvezményt, és nekünk is segíteni azzal, hogy 5 eurót adtok azzal, hogy használjátok a kódunkat, akkor hajrá, nyomjátok be. Így van. We are here on the left hand side after the door. Ez az autónk. Hello! Super! Jó, mi? Very good. Thank you. Namaste. Namaste. It's okay. Thank you. It's okay, it's okay. You got it? Okay, here we go. Srácok, akkor ennyi volt Kuala Lumpur és Malajzia, hiszen most fogjuk a táskánkat, visszamegyünk a szállodába, felkapjuk a bőröngyeinket és megyünk a repülőhöz, hiszen indulunk tovább Nepálba. Az a következő úti célunk, Katmandu. Ma este még onnan be fogunk nektek jelentkezni. Hogyha tetszett ez a malajziai kis kiruccanásunk és kalandozásunk, akkor nyomjatok egy lájkot. Hogyha szeretnétek támogatni a munkánkat, akkor kérlek iratkozzatok fel, és akkor még értesítést kaptok a következő utazásainkról. És hogyha valami megjegyzésetek vagy kérdésetek van, akkor pedig tegyétek meg itt a komment szekcióban. A következő részben találkozunk. Sziasztok! Ciao, ciao!